órán folytatjuk a projektünket, ezt a környezetvédelmi projektet, és kimondottan a mai óra feladata az lesz, hogy megtervezzük az üzemlátogatásokat és a kirándulásokat. Elsőként néhány kérdés lesz, vegyétek elő ezt a kis szavazókészüléket, és megnézzük, hogy mire emlékeztek arról, amiről beszélgettünk így a múlt órán. Szerintetek mi a helyes válasz erre a kérdésre? Tehát van-e Szegeden szennyvíztisztító üzem? Jó? Ugye Szegeden természetesen található ilyen szennyvíztisztító üzem. Nagyon ügyesek vagytok, jön a következő kérdés. Kicsit nehezebb. Mikor épült ez a szennyvíztisztító üzem? Jó, hát itt eléggé vegyes a válasz. Ugye 2006-ban épült egyébként. Jó, a következő kérdés. Itt több helyes válasz lehetséges. Melyik települések szennyvizét kezelik a szegedi telepen? Ugye ezek közül többet lehet választani. Ugye most betűket nyomsz. A mi iskolánkban alapvetően hátrányos helyzetű, más iskolából lemorzsolódó diákok járnak. Az ő szakmához segítésükkel foglalkozunk. A legkisebb évfolyamos 6. osztály, van általános iskolai osztályaink, szakiskolai osztályaink, illetve speciális szakiskolai osztályaink, és ezen kívül intézményünkben van HEED program is, aminek ugye 3 típusa van. A felvételen látható diákok HEED egy típusú képzésbe járnak, ennek az a lényege, hogy van egy 8 osztályos végzettségük, és ezután ők vagy nem kezdik meg a szakképzést valami miatt, vagy pedig a szakképzésről lemorzsolódnak hiányzások vagy betegség miatt. Alapvetően a projekt témája a környezetvédelmi, ugye a természetismeret tantárgyhoz kapcsolódóan, illetve a képzési formából adódóan egy pályaorientációs szakmaismereti vonala is van a projektnek, és ezt próbáljuk így összegyúrni egy kerek egészé. A következő lesz a feladat, párokat fogtok majd alakítani, az alapján, hogy ki melyik témával szeretne az óra további részében foglalkozni. Ez azt kellene csinálni majd, hogy az itt felsorolt témakörök közül választani egyet, csak egyet most kivételesen, és oda húzod az arcképedet, vagy az arcképet helyét, ugye attól függően készült-e rólad kép. Hát haladjunk mondjuk hátulról előre, tehát Andris kezd. A témáknak egyébként egy nagy erőssége az, hogy az egyes diákokhoz készségeket, kis ikonokat lehet rendelni, attól függően, hogy ő mondjuk csendes, vagy épp az, hogy az osztály beszélőkéje, vagy mennyire ügyesen tud mondjuk az IKT eszközökkel bánni, és nagyon jó a témában az a funkció, hogy ezt figyelembe veszi a csoportok kialakításakor. Lehetőség van továbbá az egyes témák közötti választásra. Ezt ugye láthattuk az órán is, a diákok kiválaszthatták, hogy melyik téma érdekli őket. Így nem szimpátia csoportok alakulnak ki elsősorban, hanem meg közös téma, ami érdekli őket, ez fogja őket összekötni. Oké, rendben. Készülnek a csoportok. És akkor a húsüzemről fog információkat gyűjteni Norbi és Andris, a gumigyárról Krisztófer és Ádám, a tejipari üzemről pedig Gabi és Martin, hát ez nagyon testhez álló lesz a Martinnak. Jó, és akkor az lenne a feladat, hogy először is egy költségvetést kell tervezni, megnézni, hogy milyen buszjárattal tudunk oda eljutni abban az üzemben, hol van pontosan helyileg ez az üzem, milyen buszjárattal tudunk eljutni, és mondjuk 10 óra körül milyen buszjárat indul, tehát pontosan most az 9:50-kor vagy 10-kor indul, és van a számítógépeteken az asztalon egy ilyen költségvetés táblázat, és azt kellene megnyitni, és abban kell dolgozni. A projektben elég sokféle tevékenység típus jelenik meg egyébként. Most az órán a térképezd fel és a fedezd fel tevékenység típus került elő. A fedezd fel tevékenység típus az ugye az önálló információgyűjtés formájában került itt elő az órán, tehát nekik kellett az adott kiválasztott üzemről információkat gyűjteni egy megadott sablon alapján. Tehát mindenkinek egy ehhez hasonló tervet kell látnia. Sikerült ezt megtalálni? Jó, az írd ide a célállomáshoz, átjavítod azt az üzemet, amire te tervezel. A létszám az legyen 10 diák és
2 kísérő tanár, jó? Az egység, az pedig egy helyi járatos buszjegynek a költsége, jó? Nagyon jó. Andris keresi, és te pedig ide fogsz írni, jó? Mit? Hát az írd ide a célállomást, fogjátok majd átjavítani, hogy húsüzem, igen, és akkor itt átírjátok, hogy 10 diák, mennyi a költség, jó, 2 tanár, jó? Ha valaki elkezd egy projektet, akkor van a fejében néhány ötlet, hogy mit szeretne csinálni, és ez, mint a gyerekeknek a sablon, nekünk úgy segít, mintát ad, és mondjuk esetleg magamtól nem jutna mondjuk az eszembe, hogy készítsünk egy gondolattérképet, de mondjuk végignézve ezeket a tevékenységeket, hát oda pont jól beilleszthető lenne egy gondolattérkép, hogy mennyivel jobb, tehát ötleteket ad, meg segítséget nyújt egyébként, hiszen nem csak ezek a tevékenységleírások vannak az iTech-ben, hanem konkrét példák is, amiből azért nagyon jó ötleteket lehet meríteni. Boldogultok? Hát most a menetrendet nézem. Nagyon jó. Mindenképpen nagyon segítenek ezek az eszközök, hiszen változatosabb órákat tudunk tartani ezáltal, illetve nagyon sok diák sajnos más helyen, otthon például nem jut hozzá ilyen eszközökhöz, nem fér hozzá internethez, ezért ránk hárul ez a feladat, hogy az ilyen típusú készségeiket, képességeiket fejlesszük tovább itt akár tanórákon belül, vagy akár tanórákon kívül is. Leköt. Jobban odafigyelünk, mert érdekesebb. Szerintem legalábbis az én szempontomból. Sokkal jobb, mint a régebbiek, mint az ilyen krétával írunk a táblára, meg a füzetbe írunk, mert ezek legalább foglalkoztatnak minket, mint a régebbi feladatok. Tehát így könnyebb, meg egyszerűbb is. Legalább odafigyelünk az órán.